Annak ellenére, hogy most nyári szünet van, a bátaszéki önkormányzatban olyan helyzet alakult, hogy rendkívüli ülés megtartására volt szükség. Három napi rendipontban kellett döntést hozniuk a képviselőtestület tagjainak. Az Európai Unióhoz fordulunk, és benyújtunk egy pályázatot az Európa Polgárokért címe meghirdetett kiírásra. Annak érdekében, hogy 2020-ban úgy gondoljuk, hogy szeretnénk házigazdái lenni a klasszikus Euromóka játékoknak, melyet szeretnénk összekötni a városnapjával, és a rendezvényhez megszervezéséhez szükséges költségeket szeretnénk pályázati úton előteremteni, illetve hát hozzá rendelni annak érdekében, hogy minél kevesebb városi forrás kelljen a rendezvény lebonyolításához biztosítani. 1992 óta vagyunk ennek a játéknak a részesei. Biztosan sokan emlékeznek a Játék határok nélkül című játékra, egy kicsit hasonló jellegű, hiszen német, francia, belga, angol, szlovák, illetve román testvértelepülések fiataljaiban álló 10 fős csapatok egy játékos sportvetélkedő keretében mérik össze a tudásukat, úgyhogy mellette ismerkednek, gyakorolják a nyelvet, és hát jól érzik magukat 3 napig az éppen aktuális helyszínen, ami 2020-ban reményeink szerint bátaszék lesz. Bár az elmúlt ciklus jelentős fejlődést hozott a közművelődési intézmények infrastruktúrájában, hiszen fejlesztésen esett át a könyvtár és a művelődési ház is, mindenre nem jutott forrás. Most lehetőség nyílik a Petőfi Sándor Művelődési Ház további modernizálására. Egy érdekeltségnövelő pályázatot nyújtunk be a Petőfi Sándor Művelődési Ház eszközeinek fejlesztése, bővítése érdekében. Elsősorban színházi székeket szeretnénk vásárolni annak érdekében, hogy korszerűbb és kényelmesebb feltételeket tudjunk biztosítani a bátaszéki művelődési házban a színházi előadásokhoz. Ez egy 2,6 millió forintos pályázati főösszegű pályázat, melyhez 550 ezer forint önkormányzati támogatást is biztosítunk. A nyerőpályázat rövidesen a mainál kényelmesebb körülmények között fogadhatja a látogatókat az intézmény, hiszen a forrás székek vásárlására fordítódik majd. Ugyancsak az elmúlt időszak eredménye, hogy a város intézményei jelentős energetikai korszerűsítésen estek át. A rendkívüli közgyűlés a Kanizsai Dorottya általános iskola korszerűsítése mellett tette le a voksát. Folytatni szeretnénk a városon belül az energetikai korszerűsítéseket, és a Kanizsai Dorottya általános iskola épületének energetikai korszerűsítésére nyújtottunk be pályázatot, illetve nyújtunk be pályázatot a mai nap folyamán. Egy 105 millió forintos főösszegű energetikai korszerűsítést szeretnénk végrehajtani, amiben a mellettünk lévő sárga épületnek a homlokzatszigetelése, tetőszigetelése, napelemeknek a felhelyezése történne meg. Ehhez mintegy 8,8 millió forint önerőt biztosítunk. Ugye egy döntésnek megfelelően az oktatási épületeknek a fenntartása és üzemeltetése már a tankerület feladata, de a város mindig is fontosnak tartotta, hogy mivel bátaszéki gyermekek járnak ide, a bátaszéki gyermekek feltételeit kell, és az itt dolgozók feltételeit szeretnénk javítani. Kérdés nem volt, hogy ezt a pályázatot az önkormányzat benyújtja, és ha támogatják, akkor meg is kívánjuk majd valósítani.